Elindulni, mendikálni, olyan szívek kellenek, örömkönnyet eltörülni, forró beiglinek örülni, fölkeltsék a szenteket. Sokan voltak ablakánál, aztán meg az asztalánál, minden kalács elfogyott. Kérjük igen szépen az nagy Úristenre, hogy figyelmesen hallgatnának erre. Mi nem azért jöttünk, hogy itt históriázzunk, valamely tréfát, játékot indítsunk, hanem Betlehemről egy-két-hármat szóljunk. Úr Jézus születéséről mi példát mutassunk. Máriáska, mit gondoltál? Hova be nem kopogtattál? Édes gazda, mit gondoltál? Szálláskérőt elhajtottál. Kis Jézuska, mit gondoltál? Hogy istállót választottál. Ne féljetek, szómról ne feledkezzetek, ma született üdvözítőtök. Ejhaj, pásztorok, napkeleti bojtárok, ne féljetek! Pásztorok, hol vagytok? Talán mind aludtok? Gyorsan, frissen keljetek, Jézus előtt legyetek. Menjünk mi is Betlehembe. Menjünk mi is Betlehembe. Érinthessen az öröm, érinthessen az öröm. Yeah.
Menjünk el mind Betlehembe, és lássuk meg a dolgot, amit az Úr megjelentetett nekünk. Vedd hát öreg a bundát, fogjál göndör báránykát, kosaratba szép almát, köszöntjük az ég urát. Én meg viszek mézecskét, áldjuk a kis dedecskét. Pásztorok, eljünk fel, napot, Szűz Mária, Istennek szent anyja. Serkents fel fiadat Jézust, mert szent angyalaitól hozzája küldettünk. Serkents fel, fiam, pásztorok eljöttek, ki szent angyalaitól te hozzád küldettek. Ó, édes kicsi Jézuskám, egyéb ajándékot nem adhatok, de egy sajtocskát ugyan szépet adok. Vegyed el jó néven, mert most adhatok. Ó, édes kicsi Jézuskám, túrót, tortát nem adhatok, hanem egy báránykát, ugyanúgyan szépet adok. Vegyed el jó névvel, melyet most adhatok. Ó, édes kicsi Jézuskám, én a többi pásztorok közt a legöregebb vagyok. Egyebet nem, hanem egy bogláros szíjacskát, de szépet adok. Vegyed el jó névvel, melyet most adhatok. Köszönöm, fiaim, mindnyájan ti néktek, kívánom, hogy mennyben koronát nyerjetek. Aludj el, magzatom, napom fénye, az én életemnek egy reménye. Örömes ringatlak, szívemből óhajtlak, aludj, aludj, aludj el, fiacskám, rózsaszálam, aludj el, violám, én zöld ágam. Örömes ringatlak, szívemből óhajtlak, aludj, aludj. Annyi jelvény, annyi ingen, de csak egy jel ez az égen. Szép csillag szép jelt kapott, szép napunk feltámadott, egymástól az ég s a földje ajándékot így kapott. Valami csodálatosat láttam az égen, jöjj csak be, mennyhért, nézd csak meg te is. Soha ilyen fényességet nem láttam, egy új csillag támadt az égen. Vajon mit jelenthet? Egy gyermek születik nékünk, fiú adatik nékünk. Úgy sejtem, egy nagy király fog születni, aki Isten fia, mégis kisgyermekként jön világra. Hol fog megszületni? Messze nyugatra, Kánaán földjén. És mikor fog megszületni? Akkor, mikor ez a csillag felragyog, tehát itt van az ideje, menjünk oda, hogy mi is látassuk őt, és az ajándékról se feledkezzünk meg. Három királyok napján, országunk nagy istáján, köszöntsük énekekkel, örvendező versekkel. Szép jel, szép csillag, szép napunk támad, szép napunk támad. Megállt a csillag, talán kopogtassunk itt az Istálló ajtaján. Szépséges szűz,
Jó estét kívánunk, kicsin gyermekednek hoztunk adományunk. Isten dicsérjük, ő adott kegyelmet, hogy láthassunk téged, kicsi gyermek. Sok országon, nagy földet bejártunk, hajlékodra még rátaláltunk. Aranyat hoztam, lángoló pirosat, nagy boldogság elébét tenni most. S szülők, ti néktek adassék áldás bőven, gyarapodjék a gyermek lélekben, erőben. Egy csillag hívott ide hozzád, a dicsérő szó megbúvik szívemben. Szállna bár, hogy a földet örömmel töltse, ez a kis mirha országom gyümölcse. Fogadd el tőlem, s cserébe kérem, vedd irgalmad vagy a ló személyem. Nemes király, szépet, jót neked mivel is kívánnék, ez a kis tömjén, íme az ajándék, s ha itt a földön napjaim ne telnek, uram, ne tagadd meg tőlem kegyelmed. Jó urak, a háznak nagy tisztesség, hogy fényes királyok felkeresték, csak ámulok a sok drága kincsen, meghálálnám, ám de semmim sincsen. Majd dégi jót át értük a gyermek, s elhárít földi bajt, veszedelmet. Csend és béke legyen ott az ünnepvárásban, a fellobbanó gyertyalánkban, a sülő kalács illatában, a csengő harangok hangjában, az egymásra mosolygásban, a szemek tükrözte ragyogásban, a hit csillagában, a világban. Legyen szeretet, csend és béke a lelkek táplálkozásában. Így kívánjunk egy jó páran a bőkezű gazdának. Sonka legyen kenyerén, Isten hordja tenyerén. Istennek